Ezt a következő rész. Nem tudom, hanyadik része, de annyit csináltam videón kívül, hogy kipakoltam. Meg is mutatom. Ott hagytam abba, hogy nálam volt a chestbe. Chest nyitva volt, ott hagytam abba. Emlékeztek még a cuccokra? Remélem. Oda is le tudnék. Odaépítek valami mást. Itt fönt fogok lakni. Valójában itt fönt leszek. Örökre itt. Csak lent ilyen segéd. Meg amikor este van, akkor leszek ott. Bocsánat, hogyha még be vagyok rekedve, és úgy halljátok, de nem az én hibám. Mindig bejön ez a nem tudom micsoda. Kísérem ezt a picit gesszenecskit. Plusz 2-t. HP 14. 2 plusz ilyen 2. És várok amúgy meg, hogy nőjön ki. És akkor itt mondjuk lemegyek bányászni. Jaj, végleges mondom, hogyha találok bányát. Ha akartok hangot, akkor írjátok le. Nem, szívesen. Rakok, de az első rész ilyen nagyon szar lett. Nem jó a vatta puttinglag. És azt is írjátok le, hogyha túl gyors vagyok. Bányászásban nem tudok túl gyors lenni. A kraftolásban igen. Törjünk el egy sákjat. Esik az eső. Mondom, most kezdett el. Láttam. Majd az előbb az nem esett. Nyugi. Nem fog se. És pont hogy van számolva. 31-et. Ez jön ki, látjátok. 3 ilyen. 34 ütés volt. Plusz valamennyi. Azt láttátok? Oda csapott be a villám. Azért oda kéne. Vagy oda. Az egy blokkos, 2-3 blokkos hely. Jó lenne. Látványos. Úgy értem. Azt láttátok? Itt pont elvenéztem, és pont ott volt egy tűz. Szóval ez a rész nagyon jó lesz. Nekem, meg nektek is szerintem. Hogy itt most így dörög. Nem fogom egy picit beszélni, mert elrontja a hangomat. Majd fent fog nem beszélni, de itt lent amúgy sincs nagyobb
dolog, amit nézni kéne, vagy hallani. Még azon kívül, hogy látom, hogy dörög az ég, meg úgyis villámlik. Hogy bányászom. Ez a rész nagyon jó lesz, van egy olyan érzésem. Ott van szín, ott is van. Ja, amúgy volt nekem olyan, hogy bányáztam fölfelé, magam fölött, és akkor pont beleáztam egy 200 blokkos hegybe. 200 méteres hegybe. Pont a legfelső volt. Úgy észrevettétek, hogy a Minecraftban nincsen vízesés? Jaj, tenger az van. De vízesés nincs. Tengerszint van csak. Meg a folyóvize iszidál. Na jól, nem rossz. De a vas kiszedészt. Azt még felveszem. Kiszedem a vasat, hogy lássátok, hogy mennyi. Kis utána jöhet a... nem tudom, hanyadik rész. Bocs a laggokért. Fönn van már amúgy az első részen. 4 vas. Az is sok még az elején. Abból nem cipőt csinálok, hanem semmi. Majd amikor sok lesz, akkor fogok. Akkor ennyi lenne ez a rész. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, vagy dobj egy